Szervusztok! A mai bejelentkezésem kicsit rendhagyó lesz, mivel nem a Rizini puskákról beszélnék, hanem csak egy-két terméket bemutatnék nektek, amit nemrég került be hozzánk használt cikkként, de teljesen új állapotúak. Csak egy rövid kis válogatás a termékekből. Egy Leica távmérő, Rangemaster 1600B, nagyon jó kis cucc, 120 000 forint körüli áron lehet megvásárolni. Ugyancsak egy Leica Ultravid 8x50 HD típusú keresőtávcső, szerintem egy etalon darab egyébként, 600 pár ezer forintért, 660 körül van. Pulsar Mergel Duo, hőkamera és infra egyben, kicsivel 1 millió forint fölött van. Ez ugyan új, de ez egy nagyon akciós áron meg lehet még kapni ezt az Infrared-nek a ma 25-ösét. Honlapon ez is fenn van az akciós termékek között. Illetve az utolsó darab egy Brutálka, egy ellemlámpa, zseblámpámnak nagyon nem nevezném. Illetve ehhez van még egy vadonatúj, még Origi akkumulátor is. Hirtelen mondasz? Még forog? Ja? Személyes kedvencem. Távcsővel együtt. 243-as kaliberbe, 360 000 forintért egy Delta Titanium HD, világító pontos, 2,5x15x56 őzre. Sziasztok! Tudjátok, kérdés van, írjatok!